Sok szeretettel köszöntöm a testvéreket, kezdjük meg alkalmunkat egy imádsággal. Mennyei Atyánk, köszönjük, hogy eljöttünk a Te szent házadba, köszönjük, hogy Te nem hagysz bennünket ma a Te jelenléted nélkül, köszönjük a Te ígédet, kérlek, készítsd a mi szívünket arra, hogy be tudjuk fogadni azt. Amen. Énekeljünk közösen egy éneket, imádkozzatok és buzgón kérjetek. Baptista gyülekezeti énekeskönyv 472. Az imaórára előirányzott ige a Római levél 12. rész, 9. verse. Tehát a rómaiakhoz írt levél, 12. rész, 9. verse. A szeretet képmutatás nélkül való legyen. Iszonyodjatok a gonosztól, ragaszkodjatok a jóhoz. Eddig az ige. A testvérek erre hétre az ima témát ekképpen fogalmazták meg. Kérjük el a képmutatásmentes és megkülönböztető szeretetet Istentől. Miután a házasság hete következik, én elég gyakran ezt a képmutató szeretetet, vagy a képmutatásmentes szeretetet és a megkülönböztető szeretetet elég gyakran a házas életre vetítettem, vonatkoztattam. De ez nyilván más kapcsolatokra is érvényes. Utána néztem, hogy milyen is az a képmutató szeretet. Biztos tudják a testvérek, biztos találkoztak vele a való életben, nyilvánvalóan nem hiteles a mi számunkra. Szavakban tudunk kedvesek lenni, de a cselekedeteink akár teljesen mást is tudnak mutatni. Vannak, akik manipulatívak a szeretetükkel. Akkor szeretnek csak, amikor akarnak valakitől valamit. Van egy folyamatos színjáték kifele, hogy hát nálunk minden rendben van. És vagy az egyik fél, vagy mind a kettő részt vesz ebben. Akár teljesen kétarcú is lehet olyan szempontból, hogy kint, amikor mondjuk esetleg valaki egy gyülekezetben van, azt mutatja, milyen szép. Amikor hazamennek, akkor meg teljesen akár kárhoztatják egymást is. Mindenféle dolgokat vágnak egymás fejéhez. És elég gyakran kötelező feladatnak érzik, hogy a másikkal, akit szeretnek, akit elvileg szeretnek, foglalkozzanak. És hát így valóban látjuk ezt mindnyájan, tapasztaljuk is akár kollégák részéről, hogy ők is valamilyen ilyen hasonló szeretettel, képmutatással vannak felénk.
Amikor én gyerekként felnőttem a gyülekezetben, hallgattam az igét, sose volt az az érzés bennem, hogy wow, de jó lehet egy ilyen házasságban lenni, de jó lehet egy ilyen embernek a párja lenni. Nézzük meg akkor, hogy mit mond a Biblia a szeretetről. Akár végig is olvashatjuk a fejezetet, vagy akár elolvashatjuk a első Kolossébeliekhez írt levél 13. vagy Korintusokbeliekhez írt levél 13. részének elnézést, egy pillanat. A szeretet hosszú tűrő, jóságos, a szeretet nem irigykedik, a szeretet nem kérkedik, nem fuvalkodik fel, nem viselkedik bántóan, nem keresi a maga hasznát, nem gerjed haragra, nem rója fel a gonoszt, nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent elfedez, mindent hisz, mindent remél, mindent eltűr. Jól látható, hogy a bibliai szeretet az össze van kötve az igazsággal. Olvashatjuk ezt itt a levélben. A Filippiekbelihez írt levélből olvashatjuk, hogy a szeretet és a bölcsesség megkülönböztetése, hogy bölcsen tudjunk megkülönböztetni a dolgokat. Nem ítélkező, de mégis tisztánlátó a szeretet, és nem egyenlő a mindent elfogadással. Hogyan is nézhet ki az őszinte, megkülönböztető szeretet? Hát való elsősorban őszinte, és vállalja akár a konfrontálódást a másikkal. Irgalmas és türelmes a másikhoz. Ha valaki bűnbe esik, azt nem kárhoztatja, de szembesíti az igazsággal, és segíti helyreigazítani azt. A képmutatásban nincs öröm. A megkülönböztető szeretetben öröm van, és én hiszem, hogy ez dicsőíti az Istent, amikor mi a helyünkön vagyunk, és úgy szeretjük a másikat, hogy ő is szeretett bennünket. Kérjük hát a mi mennyi atyánktól, hogy hadd tudjunk a körülöttünk lévőket úgy szeretni, ilyen megkülönböztető szeretettel, a házastársainkat, a testvéreinket, itt a gyülekezetbeli tagokat is. Imádkozzunk betegeinkért, és imádkozzunk új lelkipásztorért is. Az elhangzó gondolatok fejében hajtsuk meg térdeinket, és imádkozzunk. Mennyei Atyánk, köszönjük a Te ígédet, amely életet jelent a mi számunkra. Köszönjük, hogy ezen a napon szóltál hozzánk, szólsz hozzánk, és azt mondtad, hogy ne legyen képmutató a mi szeretetünk, hanem kérjünk tőled azt a fajta szeretetet, amivel majd mások felé is legyünk, hogy amivel Te felénk voltál. Add, hogy úgy tudjam szeretni a környezetemben lévőket is, hogy Te szerettél engem, és a rosszat tudjam meggyőzni a jóval, a Te szereteteddel. Kérlek, Uram, légy a betegekkel, légy a vigasztalók, légy a gyászolók vigasztalója, és kérlek, Uram, rendelj ki itt a gyülekezet élére egy pásztort, hiszem, hogy Te már készíted az utat. Köszönöm, hogy Te meghallgatsz az Úr Jézus nevében. Amen. Imádkozzunk, és énekeljünk közösen egy éneket, Ébredj újból lángra. Baptista gyülekezeti énekeskönyv 364-es éneke.
Kedves testvérek, az Úr Jézus szeretetével köszöntök mindenkit, és kihasználnám azt az időt, ami még adatik az igehirdetés előtt arra, hogy elmondjam a hirdetéseket, közérdekű hirdetéseket, és egyben röviden annyit tájékoztatásul szeretnék a testvéreknek elmondani, hogy pénteken volt előjárósági megbeszélésünk a pilisi testvérekkel közösen, és az Úr előtt hordozzuk mi is testvérekkel együtt a lelkipásztor választás kérdését, és megpróbáltuk megtenni az első lépéseket. Még nem tudunk konkrét dolgokról beszámolni a testvéreknek, amikor ez már úgy látszik, akkor természetesen tájékoztatni fogjuk a gyülekezetet. Kérünk mindenkit arra, hogy napi imádságunk része legyen. Ez a fontos dolog gyülekezetünk életében, hogy valóban kapjunk felülről útmutatást, vezetést ebben a kérdésben is, hogy megtalálja a gyülekezet az új pásztorát. Az előttünk álló programok közül az első az délután 4 órakor lesz Pilésen, a fiatalokat várják szeretettel a pilési testvérek. Jövő héten pénteken este 6 órakor Biblia órára kerül sor. Erre is buzdítjuk az érdeklődőket, hogy vegyenek részt. A jövő vasárnapi alkalmunk a szokott időben kezdődik, 9:30 a gyülekező, a Biblia körök kezdik meg a foglalkozásukat, majd 10-től imóra, és azt követően pedig Isten tisztelet. Jövő vasárnap délután is lesz egy program itt gyülekezetünkben. Az elmúlt hónapban is megtartottuk, foglalkozunk a 2025 nyári gyermekmissziós lehetőségekkel. Már vannak elképzeléseink erről, ehhez is lehet még csatlakozni testvérek részéről, aki érzi, hogy ebben tudna segíteni, hogy ez megfelelő módon alakuljon. Nyári táborban is gondolkodunk, és a családi parkot sem szeretnénk elhagyni, ami már 4 éven keresztül nagyon áldott alkalma volt a gyülekezetünknek. Ebben is kérjük a testvéreknek az együttgondolkodását és imádságát. Sajnos szomorú hírt is kell, hogy a gyülekezettel megosszak. Mindannyian ismertük jól Erdei Jánosné Somogyi Éva testvérnőt, aki a múlt héten, kedden, 73. évében elköltözött a földi létből. Azt gondolom, hogy az ő személye szinte majdnem mindannyiunk számára ismert volt. Ha jók az információink, akkor 2011-ben költöztek Sziget-Szent Miklósról Albertírsára, férjével, Jánossal. Sokszor megfordult itt gyülekezetünkben Éva, az utóbbi időben több éve már nehéz betegséget kellett viselnie, hordoznia, de türelemmel és hittel viselte a szenvedését. Úgy ismertük meg, úgy ismerhettük meg, mint Méhídben élő testvérünket, bár nem volt közösségünk tagja, ő a pünkösdi gyülekezetben merítkezett be, de nagyon szerette az albertírsai gyülekezetet, szeretett ide járni, és jó volt azt tapasztalni így az énekkarból is látva alkalmanként, amikor itt volt, hogy amikor az énekeinket énekeltük, az a békesség, az a nyugalom áradta az ő arcáról, mert hitét nem veszítette el, és hisszük, hogy ő az Úrnál van. És ahogy ezt megtudtam, próbáltam keresni néhány ige verset,
amit most a testvéreknek szeretnék felolvasni. Pál apostol Korintusbeliekhez írott második levele 5. részéből néhány igeverset szeretnék olvasni. Tudjuk pedig, hogyha földi sátorunk összeomlik, van Istentől készített hajlékunk, nem kézzel csinált, hanem örökkévaló mennyei házunk. Azért sóhajtozunk ebben a testben, mivel vágyakozunk felölteni rá mennyből való hajlékunkat, ha ugyan nem bizonyulunk felöltözve is mezíteleneknek. Mert mi is, akik sátorban vagyunk, megterhelten sóhajtozunk, minthogy nem szeretnénk ezt levetni, hanem felölteni rá amaszt, hogy a halandót elnyelje az élet. Isten pedig, aki minket erre felkészített, zálogul adta nekünk a lelket. Tehát mindenkor bizakodunk, és tudjuk, hogy amíg a testben lakunk, távol lakunk az Úrtól, mert hitben járunk, nem látásban. De bizakodunk, és inkább szeretnénk kiköltözni a testből, és hazaköltözni az Úrhoz. Ezért arra törekszünk, hogy akár itt lakunk még, akár elköltözünk, kedvesek legyünk neki. Azt gondolom, hogy Éva testvérnő is erre törekedett, hogy kedvességet találjon az Úr előtt, és legyen példa előttünk az ő hite, az ő élete, és adjon vigasztalást, ami Urunk az ő családjának. Egy lánya és egy fia van, férje is beteg, hordozzuk őket imáinkban, hogy ebben a helyzetben hadd tapasztalják meg az Úr erejét, kegyelmét, és hadd legyen a családtagok részére is példa elköltözött testvérnőnk élete. És most csendesedjünk el, testvérek, és egy néhány mondatban emlékezzünk meg, ami testvérnőnkről imádkozzunk. Mennyei Atyánk, Istenünk, köszönjük neked, hogy te életnek és halálnak ura vagy, és mi megszólíthatunk halandó emberek, jöhetünk hozzád életünknek bármelyik szakaszában, bármilyen nehézségben, bármilyen küzdelmes életsorsban, örömünkben, minden körülmények között. Mondhatunk neked dicséretet, hálát adhatunk neked, és kérhetjük a te irgalmadat, a te mentő szeretetedet a mi életünkre. Így emlékezünk most meg Éva testvérnőnkről is, aki előttünk is példaként járt, nehéz utat járt meg földi létében az utolsó években, de láthattuk az ő életében, hogy te irgalmas vagy és kegyelmes hozzá, és erőt adsz a mindennapokban, a terhek elhordozásában. Kérünk, Urunk, hogy áld meg az ő emlékét, és áld meg az ő családját, hogy hadd jussanak hitre, hadd növekedjenek hitben, ezáltal az esemény által is, hogy ne azt érezzék, hogy elveszítettek valakit, hanem legyen számukra erő és bíztatás az, hogy ő már nálad van, és mi is hozzád igyekezünk, és mi is hozzád jutunk, ha hiszünk benned, és ha elfogadjuk a te megváltó kegyelmedet. Kérünk, Urunk, hogy így légy az ő családjával, légy mindnyájunkkal, és hordozzuk az ő emlékét a mi szívünkben, téged pedig áldjunk, magasztaljunk minden életért, amit te adsz ezen a földön, és minden megtért hívő emberért, aki rád talál. Köszönjük neked, Urunk, és kérünk, hogy
hallgass meg minket az Úr Jézus nevében. Amen. És testvérek, még egy másik szomorú hírt is kell, hogy mondjak. Bizonyára emlékeznek rá, testvérek, hogy múlt vasárnap egyik imádságban elhangzott egy név, akiért testvérnőnk imádkozott. Ő Mikló Róbert testvérünk volt, aki Erdélyben élt, és ő is a hét folyamán 43 éves korában az Úrhoz költözött. Irmuskáék rokonságához tartozott, az ő testvérének a veje volt ez a fiatal testvérünk, aki, mint erről kaptunk információkat, a baptista gyülekezet, melyik baptista gyülekezet, és a bihari baptista gyülekezet egyik oszlopos tagja volt, szolgáló tagja, és ilyen fiatalon költözött el az Úrhoz. Minden dolog hitünk szerint az Úr beleegyezésével és akaratával valósul meg, és bár mi emberek sok mindent tervezünk, sok szép dologra törekedünk, de a megvalósítás az sokszor nem rajtunk múlik, különösen amikor az emberi életünk végéről van szó, hisszük, hogy ez is a mi Urunk kezében van, és ő tudja, hogy mikor alkalmas az időpont, amikor magához hívja az ő gyermekeit. Innen a helyről is kívánjuk Isten vigasztalását a családnak, Irmuskáéknak, és könyörögjünk azért, hogy az itt maradt 3 gyermek és a feleség maradjon meg Isten kegyelmében, szeretetében, és abban a hitben, hogy lesz majd találkozásuk édesapjukkal és a férjel a mennyben. Köszönöm szépen a testvérek figyelmét, és még egy dologra szeretném kérni a gyülekezetet. Az elhunyt testvérnőnk, Éva testvérnőnek kedves énekét énekeljük most el. Rejts most el kezdetű éneket énekeljük el, ezzel is őre emlékezve. Köszönöm a testvérek figyelmét.
Olvassuk el a ma délelőtti igénket, ami János első levele, első fejezet 5. versétől hangzik. János első levele, első fejezet 5. verstől így hangzik az ige. Ez pedig az az üzenet, amelyet tőle hallottunk és hirdettünk nektek, hogy az Isten világosság, és nincs benne semmi sötétség. Ha azt mondjuk, hogy közösségünk van vele, és sötétségben járunk, akkor hazudunk, és nem cselekszük az igazságot. Ha pedig világosságban járunk, ahogyan ő maga a világosságban van, akkor közösségünk van egymással, és Jézusnak, az ő fiának vére megtisztít minket minden bűntől. Ha azt mondjuk, hogy nincsen bűnünk, önmagunkat csaljuk meg, és nincs meg bennünk az igazság. Ha megvalljuk bűneinket, hű és igaz ő, megbocsátja bűneinket, és megtisztít minket minden gonoszságtól. Ha azt mondjuk, hogy nem vagyunk bűnösök, hazuggá tesszük őt, és nincs meg bennük az ő igéje. Köszönöm, Uram, a Te igédet, köszönöm, Uram, hogy Te minket vezetni akarsz, és fel akarsz készíteni minket a veled való találkozásra. Te üzenj ezen a délelőttön számunkra, taníts minket, és hogy meghalljuk a Te szavadat ezen a délelőttön is. Amen. Foglaljunk helyet. Énekkar. Nehéz megszólalni, mert tudjuk, hogy az élethez hozzátartozik a halál, de nem szeretünk ezzel szembesülni, nem szeretjük ezt a dolgokat, ez nehéz dolog nekünk, de jól látni az, hogy Isten nem zsákba macskát árul nekünk, és föl akar minket készíteni. Tudjuk jól, hogy előbb-utóbb, ha tetszik, ha nem, meg fogunk halni, én is meg fogok. Egyszer vele szembe kell néznem, és még itt vagyunk a földi életben, a kegyelmi időben, tanítani akar minket, hogy majd ott jó helyre kerülhessünk. És ahogy ígértem, én a János levelét megyek tovább. Ahogy múlt alkalommal összefoglalva talán ez lehet a legalap, ami a múlt vasárnap szerettem volna elmondani, hogy közösségünk legyen Istennel, és így közösségünk lesz egymással. Talán így ezzel lehet a legjobban összefoglalni. Jánosnak, az evangélistának, aki együtt élt az Úr Jézussal. Ugye említettem, hogy a gnoszticizmus
nagyon erősen támadta az akkori gyülekezetet, és János szépen megpróbálta helyre tenni, hogy a tévtanítások és minden emellett közepette visszaterelje a gyülekezetet, megerősítse őket a hitükben, és nehogy tévútra menjenek. Úgy ott mondtam, hogy ott nagyon azt tették ki, hogy aki teremtette a világot, az ők úgy gondolták, hogy hát ő nem teljesen tökéletes. De tudjuk, hogy Isten tökéletes, és ő nem úgy teremtett minket, hogy halállal szembe kell nézni, az a bűn, ahogy bejött az életbe, az tette tönkre ezt az egészet. Istennek nem ez volt a terve. És itt a igében is látjuk, hogy Isten a világ világossága. Azt mondja, én pedig ez az üzenetem, amely tőlem hallottuk, és hirdettünk nektek, hogy az Isten világosság, nincs benne semmi sötétség. És olyan alap ez az egész. Gondolkodtam, hogy milyen példát lehetne mondani. Feleségem azt mondta, minek példázni, hát ez a példa. Hát ennél jobbat úgyse tudok mondani, szeretek túlmagyarázni dolgokat, de tényleg az van, hogyha nem tudjuk, hogy kezelni ezt a példát, úgyis korán sötétedik, este kihívás mindenkinek, kapcsoljatok le minden lámpát, legyetek a legnagyobb sötétbe. Én szerintem egyből fogjátok látni mondjuk a tévének a ledjét, hogy milyen fényesen világít, hogyha megpróbáltok mindent lekapcsolni, a legkisebb fényforrás is szinte vakít, tehát hogy rögtön látod. Olyan nehéz elérni ezt az abszolút sötétséget. Isten pedig az abszolút világos, és egy nagy ellentét van. Ő az abszolút világosság, tökéletesség, ami ellentéte a sötétségnek. És a kettő nem fér el, teljesen ellentétes irányban van. Ha én a világosságban vagyok, akkor nem tudok egyszerre a sötétségbe is tenni. Ha a sötétségben vagyok, akkor ott semmi világosság nincs, akkor nem tudok egyszerre a világosságban. A kettő valahogy így nem fér össze. És ettől főleg az egész meg zavaros lesz. Mert a másik, amit ott még mondtak, akkor, amit tanítottak ezek a tévtanítók, hogy nem ismerték el a bűnnek a lényegét, és nem ismerték el azt, hogy ha ők bűnt követnek el, az bármit számít. Ők úgy voltak vele, a szellem számít, a szellemi magaslatba kerülnek, és a test az amúgy is romlandó, az megy a kukába, az elpusztul, a szellem megy tovább, az számít, hogy a szellem meg tud-e világosodni. De itt az igében is a bűnről beszél János, hogy nagyon fontos az, hogy a hívő ember lássa azt, hogy van bűne, és a bűnnek van súlya. És tudjuk jól, hogy mekkora súlya van a bűnnek. Hát egyrészt ugye a bűn azzal, hogy bejött az életbe, így lett a halál. A másik pedig, hogy mindenki, aki vétkezett, hiába van Isten dicsőségének, mindenki, aki bűnt követett el, az megérdemli, hogy a kárhozatra kerüljön. Mi nem tudtuk megmenteni magunkat. A bűnnek ekkora nagy súlya van. És hogy Jézus is tudta, hogy semmi más lehetőség nincs, csak az, hogy ő eljön a földre és meghal értünk. Ekkora súlya van a bűnnek. Igenis számít. Ugye ezt János a saját szemével végig volt. Ő mint önbizonyságot teszi ezt az egészet. És így mondja azt, hogy Jézus a világ világossága. És hogy igenis, nagyon fontos az, hogy komolyan vegyük a bűnt, és hogy ha Istennel járjuk, akkor ne tegyünk bűnt. Viszont itt elakadtam a készülés során, mert kicsit úgy, jó, hát ezt mindenki tudja, ezt már Bibliakörben megtanuljuk, mindenki tudja, Isten a tökéletes, ne csináljunk bűnt, és ez, ki az, aki ezt nem tudta eddig, mi, aki hívő szülők gyerekeiként, vagy jártunk imaházba, nagyon sokszor elhangzik. De a gyakorlatban valahogy mégis olyan furcsa. Még ugye nem telt el sok a 2025-ből, még csak 1 hónap telt el. De föl tudja tenni valaki a kezét, aki idén még nem követett el bűnt? Félve kérdezem a kérdést. Tehát, hogy most ha föltenné valaki a kezét, akkor lehet, hogy itt összevesznénk, hogy biztos testvér, hogy nem követtél le. Tehát, hogy azért nem tömt el sok. De hát itt olvassuk az előbb, aki, hogy mondja a 6. versben, ha azt mondjuk, hogy közösségünk van vele, és a sötétségbe járunk, akkor hazudunk, és nem cselekszük az igazságot. Sötétség, világosság. Most akkor, ha én bűnt teszek, akkor most a világosságban vagyok, vagy nem, vagy hogyan is van ez? Hogyan kell kezelnem az, hogy én se tettem fel a kezemet? Hát elismerem, legalább 1 bűnt elkövettem. Nem tudom megmondani, nagyon sokat. Én szerintem napi 1-jel számolhatunk, minimum. És akkor még nagyon aranyos voltam magam. Többet is követtem el. Sokszor nagyon sokat 1 nap alatt.
De akkor hogy kezeljük ezt az egészet? Akkor most én kiestem, és akkor fölmerült még bennem az, hogy és akkor rettegnem kell, és félnem kell, hogy ha most például elütne a villamos, vagy a busz, vagy rám esik a repülő, akkor így hogy állok meg az Atya előtt? Itt valahogy nem fér össze. Amúgy volt olyan irányzat is, ahol azt mondták, hogy aki megtért, azután nem fog bűnt követni el. Onnantól kezdve nem csinálhat semmi rosszat. Aztán a történelem során azt is rájöttek, hogy ez nem egészen így van. Azért így a kereszténységben ez gyakran előjön ez a dolog. János Evangélium 3-ba is, ha tudjuk, vetítsük ki, János 3:19. János Evangélium 3:19. Az ítélet pedig azt jelenti, hogy a világosság eljött a világba, ugye Jézus Krisztus, de az emberek jobban szerették a sötétséget, mint a világosságot, mert a cselekedetei gonoszak. Mert aki rosszat cselekszik, gyűlöli a világosságot, és nem megy a világosságra, hogy le ne lepleződjön a cselekedetei. Aki pedig az igazságot cselekszi, a világosságra megy, hogy kitűnjék cselekedeteiről, hogy Isten szerint cselekedte azokat. Itt is János a világosság és a sötétséget mondja. Ugye itt Jézus eljött, mint világosság, és nagyon sokan kerülik a világosságot. És itt van az, amit így nem is gondoltam eddig bele, hogy ugye elmondjuk, hogy Isten mennyire jó, ő szeretet, legjobb barátunk, de hogy van egy nehéz oldala is Istennek. Ha Istennel közösségbe kerülünk, belekerülünk ebbe a nagyon nagy világosságba, akkor a legapróbb kis műtyűr hibánk is szinte felnagyítódik. Ugye a kisgyerekesek azok ugye tudják, hogy fölöltöztetjük vasárnap reggel a kisgyereket, jaj, legyen szép ruha meg minden, és akkor induljunk az imaházba. És ha nem figyel a szülő, egy óvatlan pillanat, olyan gyorsan összekenni magát a gyerek, hogy csak na, és mondjuk 3-szor is újra kell öltöztetni, mert végre el tudunk indulni. Egy rossz mozdulat, félrenézünk, és már kiderül, hogy a pocsolyába ugrál, és olyan könnyen piszkos lesz a gyerek. De aztán felnőttként is, most elmondhatjuk, hogy én ilyen meg olyan vagyok, de hogyha mondjuk a fehér ruha jutott eszembe, hogy akár mennyire vigyázunk egy fehér ruhára, ha azt sokszor kimossuk, és összehasonlítjuk egy új fehér ruhával, amit most vettünk a boltba, óhatatlanul egy kicsit halványabb színű lesz, egy picit olyan sárgásabb, tehát már nem az az igazi. Hogyha elég jó a kontraszt, és elég, ugye a világosság, mint az Atya elég nagy, akkor óhatatlanul meglátjuk a magunk hibáját. És ez nem mindig könnyű. És amikor én bűnt követek el, X kereszténységgel a hátam mögött, akkor azért úgy, már megint elbuktam. Pedig most úgy akartam. Hát most hogy menjek oda az Úr Jézushoz? Hát most buktam el. Most megint? Hát tegnap beszéltünk erről. Hát, és akkor próbálkozunk emberileg megoldani, és akkor én például ezt vettem magamon, hogy nem baj, majd több szolgálatot vállalok, vagy többet olvasom a Bibliát, és akkor kezdek valamilyen cselekedettel kompenzálni. Hogy megpróbálom a mérleget egy picit visszabillenteni, mert úgy érzem, hogy most valami félrement, egy kicsit billentsük vissza, hogy eljussok egy olyan pontra, amikor én oda mehetek az Úr Jézushoz. És így, hogy ezen így gondolkozva, így, akkor most hogyan álljak hozzá, hogyan menjek? És hogy nekem az billentett át, hogy találtam a héten egy ilyen podcastet, ahol arról beszélgettek, és az volt a fő témája, hogy egy hívő ember elveszítheti az üdvösségét, és lehet-e üdvbizonyossága valakinek. És akkor így elgondolkodtam. Üdvbizonyosság. Hát ez nem egy ilyen nagyképű dolog, hogy nem arról szól a hívő élet, hogy nekem életem végéig paráznom kell azon, hogy vajon bekerülök el a mennybe, vagy nem, vagy most hogy is van ez? Mit mond erről a Biblia? És nekem nagyon érdekes volt ez a beszélgetés, és több igeverset hoztak el, és nekem így ez hozta át a dolgot. Mert a bűn ez egy komoly dolog, nem akarom elbagatelizálni. Uzsonyi Barnától hallottam egy jó példát erre, hogy a bűn a céltévesztés. Hogyha mi most egy céltáblára pontosan a közepébe kell belőnünk, akkor mindegy, hogy én 1 centiméterrel lövök mellé, vagy el se találom a céltáblát, mellé ment.
az bűn. Mindegy, hogy mennyire közelítettem meg. Tehát a bűnt nem lehet elbagatelizálni. Jakab 2.10 azt mondja, mert valaki valamennyi törvényt megtartja, de akár csak egy ellen is véd, az valamennyi ellen vétkezik. Tehát mindegy az, hogy én nem beszélek mondjuk csúnyán, nem öltem embert, de ha mondjuk mégis harag van a szívemben, egyel végeztem, akkor minden ellen vétettem. Tehát ennyire nagy hatása van a bűn. Pál apostol mit mond? 1 Timóteus 15. Igaz a beszéd és teljes elfogadásra méltó, hogy Krisztus Jézus azért jött a világba, hogy a bűnösöket üdvözítse. Akik közül az első én vagyok. És ez olyan furcsa, hogy hogy mondhat ilyet Pál? Ez biztos csak egy ilyen szófordulat. És akkor olvastam róla, hogy nem, ő tényleg így gondolta. Úgy gondolta, hogy első között én vagyok. Hát akkor Pál itt vallja be, hogy ő is bűnös. Pedig azért Pál apostolról beszélünk. Micsoda nagy apostol, ember. Fölnézzünk rá, olvassuk az ő általa írt igeverseket. Pál apostol hogy mondhat ilyet magáról? És szerintem tényleg így komolyan gondolta. De akkor mégis, hogy oldódhat fel ez a dolog? Hogy lehet ez az egész? Ő hogy nem parázott ezen ennyit, mert máskor meg azt mondja, hogy biztosan fut egyenesen a cél felé. Akkor végül is hogy van ez? Hallottam egy másik példát, hogyha egy repülőgépen elképzelünk, nem tudom, hogy ki az, aki repült, nem repült, én ilyen utasszállítóval nem repültem még. 2 embert képzeljünk el, az egyik ember mondjuk hetente egyszer már repült, neki már rutinja van ebben. És képzeljünk el egy olyan embert, aki még soha életében nem repült. Hogyha még te nem repültél, akkor könnyű beleképzelni magadat. Ugye, aki minden héten repült egy repülővel, az már tudja, hogy hosszú lesz az út, hozok magammal egy kis zenét, már bekészíti előre a kis párnácskáját, mert akkor kényelmesen tud aludni, és készül arra, hogy felszáll a gép, és én szépen hátradőlök és alszok. Van a másik ember, aki most először ült. Ezerrel izgul, fél, retteg. Egy csomó olyan filmet látott, hogy így meg úgy zuhannak le a repülők. Most mi lesz velem? És akkor így jönnek ezek a légörvények, legalábbis ezt hallottam, hogy vannak ilyen úgy ugrik egyet a repülő, meg van, hogy sokat. Jaj, lezuhanunk, jaj, és akkor ilyen végigparázza az utat. A másik mellette meg alszik, mint a újszülött bárány. És ha megkérdezzük magunktól, az, hogy az a repülőgép A-ból B-ből eljut épségben, számít-e az, hogy az illető végig izgulja az utat, vagy békésen alszik? Mitől függ az, hogy az a repülő eljut oda a végcélbe? Nem a pilótán múlik, nem a repülőnek, hogy tényleg jól nézték át a csavarokat, karbantartást elvégezték időjárástól. De nem hiszem, hogy egy ilyen légügyi katasztrófában felsorolták volna, hogy hát nagyon parázott a 13. ülésen levő utas, ezért lezuhant. Tehát így azért ez az életben nem számít. És így tetszik ez a fajta rész, hogy mondom, nem akarom a bűnt elbagatelizálni, de hogy valahol itt mégiscsak abban látom a dolgot, hogy van-e üdvbizonyosságunk, hogy amikor megtértem, újjászületett, keresztény lettem, elfogadtam az Úr Jézus váltsághalálát, és elfogadtam azt, hogy igen, én odavittem a bűneimet, Uram, változtass meg, szeretném, hogy te szerinted éljek. Akkor utána ugye valljuk azt, hogy az illető megtér, tiszta ruhát kapott. És akkor utána azt mondja az ige, azt mondja az Úr Jézus mondja, János 5.24, bizony, mondom nektek, aki hallja az én igémet, és hisz abban, aki elküldött engem, annak örök élete van, sőt, ítéletre sem megy, hanem átmegy a halálból az életbe. Micsoda nagy ígéret ez. Nekem a másik kedvencem a Róma 8.15. Ezt szeretném felolvasni, Róma 8.15. Mert nem a szolgaság lelkét kaptátok, hogy ismét féljetek, itt megint a félelem, hanem a fiúság lelkét kaptátok, aki által kiáltjuk, Abbá, Atyánk. Maga a lélek tesz bizonságot a mi lelkünkkel, együtt arról, hogy valóban Isten gyermekei vagyunk. Ha pedig gyermekek, akkor örökösök. És az örökösei Istennek, az örökös társai Krisztusnak, ha vele együtt szenvedünk, hogy vele együtt meg is dicsőjünk.
Tehát itt jóformán azt mondja az Úr Jézus, hogy egyrészt ugye nem a félelem lelkét. Tehát amikor én valamitől félek, az már eleve valamit, legyen egy felkiáltó jel, hogy nem biztos, hogy Isten ezt akarja, hogy te féljél. Mert ez nem a félelemre hívott el. Itt bekerülünk az Isten családjába. Örökösei leszünk ennek az ígéretnek. Nem azt mondja, és itt hadd hozzak egy kisgyereki példázatot. Mindegy, hogy az én fiam milyen rossz dolgot tesz. Kitörte az ablakot, megpróbálhat engem nagyon, de attól még az én fiam marad. Nem mondhatom neki azt, hogy hát akkor most már nem vagy a fiam. Még ha ezt mondanám, akkor sem igaz, mert nem tudok mit csinálni, akkor is az én fiam. Nem tud kikerülni abból, hogy az én fiam legyen. És nekem itt volt egy nagy igazság, és úgy éreztem, hogy szerintem ezt kell nagyon megérteni, és tudom, hogy tudunk hozni negatív, meg pozitív példát, hogy lehet, hogy ismerünk olyan embert, akinek neki akkora nagy bizonyossága van, de bárcsak ne lenne neki, mert tévúton jár. És lehet, hogy ismerünk olyan embert, aki meg annyira fél, hogy de hát miért nincs itt bizonyosságod? És úgy gondoltam, hogy tényleg mit mond a Biblia, mi a biblikus, és most nem másokra nézzünk, hanem hogy tényleg meg tudjuk-e érteni, hogy miért fontos az, hogy amikor én megtérek, utána megnyerjem ezt az bizonyosságot, hogy neked ott elhívásod van a mennyben, de neked már ott valami történt veled, amikor elfogadtad ezt. És innentől kezdve az Isten útján jársz, a világosság fele. Ha azt nézzük, megyünk egy ösvényen, egy irányba, Isten fele. Ugye mondtam, világosság, sötétség, kizárja egymást. Ha én a világosság fele megyek, egy ösvényen, és egy ösvény az nem egy ilyen lebetonozott, nagyon egyenes út, ott vannak kövek, vannak sok minden, és ha nem figyelünk, akkor mi történik? Elbotlunk. De mit csinál egy turista? Elbotlik, és ott marad sírva, és nem megy tovább. Nem. Fölkel és megy tovább, megint elbotlik. Megint mit csinál? Fölkel és megy tovább. Furcsa ez, de mégis, megyünk egy cél fele, meg fogsz botlani. Fölkelsz és mész tovább. Furcsa ez. Szeretnénk világiasan gondolkodni. Ahogy növök a hitben, egyre nagyobb leszek. Amikor nagyobb valaki, felnőtt, egyre önállóbb. Amikor a világban nézzük, akkor már én hozom a döntéseket. Akkor bebizonyítom, hogy én milyen okos vagyok. Csinálok egy jó vállalkozást, sok pénzem lesz, és mindenki irigy lesz rám, mert hogy én milyen nagy vagyok. De a hívő ember nem így működik. Minél többet járunk az Istennel, annál közelebb kerülünk Istenhez. Nem messzebb, közelebb. Annál jobban fogjuk az ő kezét. Amikor Istennel vagyunk, nagyon nehéz ezt meglátnunk, hogy egyre több bűnt fogunk meglátni. És még többet. Azt hiszed, hogy már minden bűnödet látod? Holnap fogsz kapni egy újat, amit még nem is vettél eddig észre. És holnap után még egy újat. De miért fontos az bizonyosság? Mert amikor te meglátod a bűnt, egy újabbat, akkor nekem nem a cselekedetekből kell, mert nem ebben hiszünk. Mert mi van üdvösségünk? Hit által. Nem cselekedetek. Nem azért, mert én ide... Hát én a mennybe jutok, mert ide kiálltam, és előttetek beszélek. Én egy jó hívő vagyok. Hát én nem álltok ki. De nem. Én ugyanúgy nem ettől. Hit. Nem ez számít. Ez külön van. Ez a sáfárság. Lehet, hogy azt mondhatom, hogy vajon miket tettem meg? Gyűjtsetek kincseket a mennyben. Ez már a sáfárság. Akkor már bekerültél is kincseket. Ez más. Üdvbizonyosság. És miért fontos? Mert amikor elbuksz, és amikor a legrosszabbul érzed magadat, mint Pál apostol is, az legbűnösebb. Hogy mondhat ilyet? Hát nem gyilkos, a legbűnösebbnek érzi magát. És érzi azt, hogy a legbűnösebb, de oda mehet Istenhez. Mindig. És nekem ez fogalmazódott meg, hogy érezzétek és lássátok. Ne engedjetek a sátán, mert nem mindegy, hogy kimutat a bűnre, a sátán vagy Isten. Isten, amikor rámutat a bűnre, gyere, ezt tedd le, nem kell neked. Ugye szoros az út, és keskeny az út. Ugye szokták mondani, meg rajzoljuk ezeket a megtéréseseket, hogy a nagy hátizsákkal. Tegyél le mindent, mert nem fogsz átférni azon a szoros úton. Azt mondja Isten, hopp, itt van egy bűnöd. De ezt tedd le, és gyere tovább. Mindig visszamehetünk Istenhez. Ha sátán mutatja, akkor mit fog mutatni? Hát te olyan bűnös vagy, Mi volt Ádám és Évának az első dolga, amikor rájöttek, hogy bűnt követtek el? Mikor jött az Isten, mit csináltak? Elbújtak.
Na ez az, amikor a sátán mutatja meg a te bűnödet. Az első reakció mi lesz? Elbújunk. Az Istennel való találkozás mi? Hát most elbuktál. Nem baj, én ugyanúgy szeretlek tovább, tedd le, és gyere tovább. Jó, elbutoltál. 100-adjára, 1000-egyére, 10-egyére. Nem számít. Tedd le, gyere tovább. És mondom, nem akarom elbagatrizálni a bűnt. De Istennel való járásban nagy különbség van. Én a Efézus 5. fejezetben olvassuk, ugye, hogy öltsétek fel az Isten fegyverzetét. Ott azt mondja, vegyétek fel az üdvösség sisakját is, és a lélek kardját, amely az Isten beszéde. Az üdvösség sisakja. Ha motorozol, mit kell fölvenni? Benne van a keresztbe is, sisak kötelező. Bukó sisak legfontosabb, ugye most már sisak. Bevered a fejedet, akkor csúnya vége van, egy fejed van, ha az kap egy komoly ütés, az visszafordítatlan következménye van. Életet ment egy bukósisak. Az üdvösség sisakját. Milyen érdekes. Életmentő lehet az üdvösség, az üdvbizonyosságod. És ugye nehéz volt hallani ugye most ezeket a szomorú híreket. De milyen jó, amikor úgy tekintünk az előre menőkre, hogy neki ott volt az üdvbizonyosság. És amikor ugye egyre közelebb került, akkor egyre közelebb került Istenhez, és egyre kevésbé lett közel a világhoz. Egyre jobban elszakad. Érdekes, hogyha egy ilyen utolsó útját, ha elkísérünk valakit, érdekes így megtapasztalni életben, hogy mennyire egyre jobban nem köti már őt ide a világhoz semmi, és mennyire már ott szeretne lenni. Olyan furcsa nekünk így, hogy én holnap nekem dolgozni kell, egy csomó minden dolgom van, de ő már nem ez szerint él. Valaki így fogalmazta meg, világosságban járni azt jelenti, hogy mindinkább tudatára ébredünk a bűnnek, amely meggátolja az Istennel és a keresztény testvéreinkkel való közösséget. És mondtam itt a negatív példát is, ugye, hogy tudunk mondani olyan embereket, akik olyan beképzelten vannak ezzel, és látjuk azt, hogy valahogy az életük nem ezt tükrözi. És ott is a tévtanítók nagyon semmibe vették a bűnt, és büszkén voltak, és azt csináltak, amit akartak. Azt mondja az ige, hogy a közösségünk, mert maga a világosságban van, akkor közösségünk van egymással, és Jézusnak az ő fiába vére megtisztít minket minden bűntől. Ja, és ugye nem is emeltem ki a 9. verset, ha megvalljuk bűneinket, hű is igaz, ő megbocsátja bűneinket, megtisztít minket minden gonoszságtól. Nincs itt semmilyen feltétel, hogy ha 101-egyére csinálod, akkor már nem. Mindig. Megbocsát mindentől. De ha emlékezünk, a Jézus is mondja, amikor megkérdezi tőle, hogy hányszor kell megbocsátanom a testvéremnek, akkor 70-szer, 7-szer is. Tehát, hogy mennyire végigmegy. Isten neki nincsenek ilyenben korlátai. És a másik dolog az, hogy amikor így meg tudjuk élni ezt a közelséget, amikor meg tudjuk tenni azt a bűnt, akkor tudjuk nézni úgy a testvéremre, hogy most nem az van, hogy ő külön vagy nem külön, hanem én nekem ilyen harcom van. És én szerintem, nem sértőz meg, de szerintem neked is ilyen harcod van. Szerintem nem mondtam ezzel újat. Mindannyian ugyanezen megyünk végig. És hogy közösségben vagyunk Istennel, megtapasztaljuk napról napra ezt a fajta kapcsolatot, ez összeköt minket. Mindannyian ugyanezen megyünk át. Nem vagyunk különbek. És hogyha valaki azt mondja, hogy mégis külön, mert ugye a azért könnyű, ez nagyon könnyű dolga van a sátánnak, ugye, hát a testvér, jaj, nehogy mutassak senkinek, ott nincs fenn senki. A testvér, láttátok tegnap mit csinált? Ha láttátok volna, hát hogy mondhatja magát kereszténynek? Hát láttátok volna, mit csinált? Hát én ilyet sose csináltam volna. És milyen könnyen följön ez, hogy meglátom a másikba a szákát, és magamban nem veszem észre a gerendát. Amikor eltévedünk az úttól, akkor már nem tudunk közösségbe lenni egymástól, akkor már kezdődnek ezek a gátak. Kezdem én magamat különbnek látni. A tévtanítók nem tudtak közösségbe lenni ezekkel a gyülekezetekkel, mert ők annyira másban voltak, hogy elkezdtek így kikerülni. Én azt nézem, hogy érdekes ez a közösség dolog, hogy ha valaki nagyon tévútra megy, és a legnagyobb felkiáltójel az, hogyha nem tud tartozni sehova. Az már egy furcsa dolog. Hogy nem tud tartozni? Hát mert ő szerinte egyik gyülekezet sem jó.
Hát egyik se tökéletes, de talál valakit. De egyik se jó. Az már furcsa dolog. Tartoznod kell valahova, valahol együtt kell, közösen. Nehéz dolog, ez egy nagyon kényes dolog a bűn, és kitoltam magammal, mert ahogy vagy most is készültem, egy csomó mindent, hát ezt elmondtam múltkor is. Múltkor is mondtam ezt a vízmérték dolgot, meg a recept dolgot, hogy követni, mindig hozzámérni. Most sem mondtam semmi többet. És érdekes, hogy János evangéliumában is, hogyha 3. fejezetben megint a bűnről, nagyon sokszor jön a bűn. A 2. fejezet is erről jön. Olyan érdekes így, hogy János elkezdi az alapokat letenni, és mélyíti, és hogy haladunk az igében, nem feltétlenül mond újat, mélyíti tovább. Most azt mondom nektek, hogy álljunk meg itt, vedd észre, hogy mi a bűn. De ez ne gátoljon meg aztól, hogy keresd Istent, mert ő hív téged. Ő is tudja, hogy milyen bűnös vagy, de akkor is mondja, hogy gyere. Ennek ellenére. Mindegy, hogy hányszor. És nagyon érdekes ez a csoda, ami végbe megy be velünk a megtérésünk pillanatába. Valaki úgy fejezte ki, hogy kapunk már előre egy levelet, hogy te nem vagy bűnös. Amit te föl tudsz mutatni ott a bíróságnál, amikor jön az ítélet, és hogy olvastam is, nem is kell ítéletre mennie, már eleve tovább megy. Már most megkaptuk. De hogy adhatja oda? Hát még egy csomó bűnt fogok megtenni. Érdekes dolog. Lehet, hogy lehetséges, hogy előre már megbocsátotta? Ez már egy veszélyes, ingoványos terület, de valami nagy csoda történik ott. Szeretném mi megmondani, hogy ki megy, hogy megy a mennybe, de azért lássuk be, ez Istennél van. És mi nem fogjuk látni egymás szívét, hogy mi van a szívedben, azt csak Isten látja. De nagy titok ez, és ez tényleg Istennél van, és hála Istennek, hogy ő rendelkezik felett, hogy ki megy a mennyországba. De tényleg az van, hogy ne feledkezzünk el, hit által van üdvösségünk, nem cselekedetek. Viszont lássuk meg, hogy tényleg most éppen mit hív Isten, hogy most neked erre világít rá, most arra világít rá, most ez a rossz dolog, az a rossz dolog, most miben kell. És ez ne fáradjunk ebbe bele. Tudjunk mindig visszamenni. Mert így jön ki még jobban szerintem Istennek az a tökéletes szeretete. Mert valahogy emberileg ezt mindig le akarjuk valahogy korlátozni, és valahogy mindig valami cselekvésbe próbáljuk belepréselni, de Isten nem. Ő a világosság. Nagy titok ez, és olyan nehéz ezt jól megélni, és a történelem során is annyiszor félrementek ezek. Én kívánom tényleg mindenkinek, hogy tudjuk megélni ezt a világosságba járást, ne adjuk föl, és legyen üdvbizonyosságunk. Tudjunk így tovább menni az életben, és adjunk ezért hálát, hogy Isten nem olyan, mint más ember, hanem tényleg ennyire végtelen és csodálatos. Tudjunk ebben nap mint nap rácsodálkozni, hogy ennyire. Amen.
Most lehetőség van válaszolni Istennek imában, akit a lélek indít, hangosan is megteheti. Imádkozzunk akkor. Köszönöm, Uram, hogy Te ennyire szeretsz minket, és elhívtál. Köszönöm, hogy elfogadhattam a Te üdvösségedet. Kérlek, Uram, bocsáss meg, hogy oly sokszor elbukom, és cselekedetekkel akarom pótolni, és nem teszem le eléd, bizalmatlan vagyok feléd. Segíts, Uram, hogy minél közelebb kerüljek Te hozzád, ne engedjem, hogy ezek közénk álljon. Add, Uram, hogy ne éljek vissza a kegyelmeddel. Amen. Érdekes hallgatni az imádkozásokat, hogy ezt is elfelejtettem mondani, ezt is akartam mondani, és amikor például mondta a testvér, ahogy imádkozott, hogy elkészít minket arra az útra, hát erre is készítettem igeverseket, ami azt mondja, hogy elkészít minket abban a napra, nem hagy minket. És milyen jó dolog ezt is látni, hogy Isten nem kárhoztat minket, hát az a célja, hogy mindannyian nyertesek legyünk, és ezt el tudjuk-e hinni, vagy pedig mi magunkat kárhoztatjuk. Nagyon, olyan sok mindent lehet erről beszélni, és csodálatosak ezek a dolgok, érdemes tovább forgatni a szívünkbe, tovább keresni, kutatni ezt az igékben. Erősödjünk meg így a következő hétben. Tehát már ennyire volt idő, így zárásképpen akkor énekeljünk egy bizonyságot. Tessék nyugodtan. Csak hogy megerősítsem a prédikációt, szeretném elmondani, hogy a mi testvérünk, a Robi, nagyon nehéz állapotban volt, és valóban megváltás volt a halál, csak jobbra gondoljunk, akkor már tudjuk, hogy milyen helyzetben volt. Az egész teste tele volt sebekkel, és rettenetes kínok között volt a debreceni kórházban már az utolsó 2 hétben, és az utolsó napokban az orvosok berendelték a családot, akik el akartak búcsúzni tőlem, mert holnaptól mondták, hogy lélegeztető gépre teszik, és akkor már nem tudnak beszélni vele. De már mikor ott voltak, akkor félkómába volt. Tehát még ugye picit a szemét rebesgette, hogy érti, amit beszélnek, de nem kommunikált senkivel. És valóban az történt, hogy kómába esett, és vasárnap, mikor ment a felesége, hát most már 1 órát lehetett bent, mert le van zárva a kórház nála, és olyan boldog volt, felébredt, újjá lett, nem hogy gépre kellett volna tenni, hanem beszélni tudott, és javultak a leletei, az eredményei, és hát mindenki azt gondolta, jaj, meggyógyul a Robi, hála az Úrnak. És akkor a Robi nagy boldogan, tele az arc, azt mondja a felesége, boldogsággal, örömmel elmondta neki, hogy a mennyországban volt a kóma alatt. És látta az Úr Jézust, azt mondja, amikor közeledett, akkor olyan fénysugár volt, hogy nem is lehetett megközelíteni. És az Úr Jézus közelében, tehát őt fogadta a túlsó parton 2 ismerőse, az édesapja és egy monori testvérünk, akik itt éltek Monoron, és együtt haltak meg a feleségével Covid-ba, a Benedek Gyuláék. És ez a 2 személy volt, tehát Gyula és a apukája. Ezt most főleg azért mondom el, mert nagyon meghatott a prédikáció is, hogy tényleg így van, ahogy elmondta Béci, hogy elfogadtuk az Úr Jézust, de még millió egy bűnt elkövetünk életünk végéig, és lehet, hogy sokszor úgy tűnik, hogy hát nem is fogunk mi üdvözülni, hát ilyen bűnösök vagyunk. És hadd mondjam, ez mind a 2 emberről emberileg, sajnos, hogy a Robi apukája is 15 éven meghalt, és
még a felesége is nagyon izgult, amiatt, hogy Istenem vajon a mennyországba jutott, mert voltak neki olyan szenvedélyei, amik kikitörtek belőle, és emiatt féltette a felesége. És most ott látta az Úr Jézusnál, és ez az édesanyjának is, ahogy tudomására jutott ez a Robi üzenete, hát annyira megnyugtató volt, hogy Istenem, mégis a férjem ott van az Úr Jézusnál. És hát ahogy hallottuk is, hogy igen, lehet emberileg úgy gondoljuk, hogy hát ez biztos nem a mennyországba megy, mert ez annyi bűnt elkövetett, meg ilyen, meg olyan, és nézzük meg, hogy ténylegesen hozta az üzenetet Robi, hogy ott vannak az Úr Jézusnál. És akkor olyan kedvesen megfogta a felesége kezét, és azt mondta, Noémi, gyere velem, olyan boldogság van ottan, hogy ki se lehet mondani. És akkor Noémi mondta, hogy Robikám, de hát tudod, nekem vissza kell menni Biharra, mert Biharon még nekem nagyon sok feladatom van, mert 3 kislányunk van, azt fel kell nevelni. És akkor, hát igen, akkor csak bólintott, igen, hát akkor egyedül kell neki menni. De ez a boldogság, hogy az Úr Jézushoz megy, és akkor éjszaka már meghalt. Tehát az Úr hazahívta, mert emberileg iszonyatos volt a helyzete, és az Úr megkönyörült rajta, és megszüntette az ő fájdalmait. Hát csak ezt szerettem volna alátámasztásul elmondani, hogy igen, ott vár az Úr Jézus bennünket, és ahogy mondta Béci is, hogy sajnos bűnösök vagyunk, meg sokszor gondolhatjuk, hogy hát megtértünk mi egyszer, de hát vajon az Úr Jézus hogy néz bennünket majd? Hát könyörülő Isten, a mi Istenünk. Amen. Köszönjük. Akkor a zárásképpen énekeljük közös éneket, Jézusért élek egészen. Ez alatt megtartjuk gyűjtésünket. Amen.
Köszönöm, Uram, hogy Te vagy az uraknak ura, világ világossága, és eljöttél, hogy megments minket. Köszönöm, Uram, hogy mi ezt elfogadhattuk, és elkaphattuk ezt az ajándékot. Segíts, hogy tényleg Te érted tudjunk élni egészen. Amen. Az Úr közel.